Sziasztok! Meg szeretném mutatni, hogy lehet filcből húsvéti tojást készíteni ajándéknak, vagy dísznek. Tehát ez nem ilyen tojás jellegű lesz, hanem csak ilyen majdnem síkban, de kitömött lesz. Kell hozzá a tojásalap és a szívecske alap, és majd ezt így fogjuk egymásra tenni, tehát inkább varni, és kell valami, amivel kitömjük. Tehát kell filc, célna, tű, sablonok, és valami, amivel kitömjük. Ez lehet vatta, csak az nem olyan szép, amikor vízévi, utána nem lesz olyan szép, de hát vigyázni kell rá is ennyi. Én ilyen kötöző cucchoz-szerű valamit hoztam, nem tudom, hogy mi ez. Ott volt a kötöző cuccoknál, én ezt a két színt választottam, a pirosat és a fehéret, a piros az alap. Nekem már a két alap és a szívecske már kész van. Először ezeket kell kivágni, és most a szívecskét kell rávarni a tojásra. Ehhez kell célna, az oldal, itt az oldal. Megkötjük. Csomótra. Csak szépen jöjjön. Így. Felsőleges végét azt már most levágom. Így. Oké. Akkor még nem jön le, meg van hozva. Én ilyen fárdén fogom rávarni. Így ide szépen. Aki szeretne, szerintem, és kreatív, és van hozzá ideje és kedve, meg kézügyessége, az inkább alulról. Ja, tehát ez nyugodtan varhat bele nevet, vagy bármit. Bármilyen varrás is alkalmaztok, figyeljetek arra, hogy körülbelül ugyanakkor a távolságra varjatok, tehát a szélnél is. Meg itt is. Hát én azért választottam feketét, hogy ez egy kicsit feldobja. Tehát ez igen, nem annyira beleillő szín, és épp ezért kicsit én is legyünk benne. Mondjuk a szívecskét az nem volt olyan könnyű kivágnom. Lehet, hogy azért, mert az más anyagból van. Igazából az egyik filc, a másik meg nem ez. Vagy lehet, hogy azért, mert ilyen kicsi volt. Kb. Negyedszerre, ha sikerült normálisat, hát ez sem mondjuk, ez se tökéletes mennyire szerintem. De kb. Annyiszorra sikerült normális alakzatot készítenem. Vagy hát kivágnom. Ha nem tetszik, mert most ez itt nekem se tetszik annyira, csak szépen kihúzzuk így a szálakat. Na jó, itt most csak az egyik szál jött ki, a másik az visszacsúszott. Túl távol van. Hát
Hát itt igen, nehéz ott, ahol vannak ugye ezek a görbék, ott nem lehet annyira betájolni. Jó. A hátulján is ki fog rajzolódni a szívecske majd. Igazából ezt bármilyen színnel meg lehet csinálni. Ha többet csinálunk, akkor több színből, ugye, és kinti díszként is dominálhat. Mi olyat szoktunk még csinálni, hogy hát kaptunk már sok ilyen műanyag tojást, meg ugye van hímes tojás is, de azt mondjuk az ilyen kisebb gyerekek miatt nem szoktuk kirakni. Tehát olyat szoktunk, hogy ilyen parka ágra felfüggesztjük ezeket. Csak hát az a baj, hogy ez a virág, vagy ez a növény már elnyílt, ez elvirágzott. Most mondjuk van aranyeső, még esetleg arra lehetne, hogyha ilyen színű tojásaink vannak. Azon gondolkoztam, hogy ehhez a díszítéshez nem vagyok egy kicsit öreg, de mivel, hogy még előző héten láttam egy házas párnál, hogy teljesen ki van díszítve az ablakuk. Igazából az nagyon megtetszett. Vannak rajta nyuszik, tojások, tiszta, színes az egész. És hát igen, elkezdtem irigyelni őket, hogy milyen jól néz ki. Hát ez így van, igen. És hát hogyha... De tele van tényleg az egész ablak. De mondjuk csak egy ablak. De annyira megtetszett, hogy én is akartam csinálni. De igazából nincs annyi türelmem, hogy egy egész ablakos cuccot megcsináljak. Én ezzel most jól fogok járni, mert ezt nem adom úgy oda senkinek, hanem hogy ez így meg lesz emlékben, mert szerintem apunak adom. És hát ugye itt lakik velünk, meg minden, úgyhogy nem meg ki innen. Próbáljuk úgy csinálni, hogy a csomó az pont ide hátra kerüljön, tehát hogy ne ott díszelgjen nekünk az ott, de adhatni valami kis dolgot. Hú, itt egyszer az a
Én így szoktam meghúzni ilyenkor a csomókat. Ilyen kis dolgokkal. Így kész. És megcsinálhatjuk. Mondjuk itt nem baj, hogyha egy kicsit maradna ez. Úgyis csak a külseje. És most nem sokára ezt fogjuk így összevállni, de előtte ide rakjuk ezt, és megnézzük, hogy ez így jól van elosztva. Hogy ez így meg fog-e felelni. Szerintem igen, legalábbis remélem. Úgyhogy nézem, hogy így nagyjából passzol. Ez a célra nem lesz elég szerintem, úgyhogy ezt kiszedem. És hogy egyszerre megvarhassam, befűzök megint egy célnát. Így. Hosszabban. Igen, ez a célna. Levágom. Igen, ez megint egy ilyen másmilyen. Csomó. Mindjárt csomó. Jól meghúzom. Levisszam. Úgy. És kezdődhet is megint a móka. A varázs. Na nézzük csak. Hol kezdjük? Alulról kéne. Mármint, hogy hátul legyen a célna, csomója. Azért ilyenekre is kell figyelni. Bár mondjuk, hogyha jobban meggondolom, szerintem ez egy... De... Igen, azt néztem, lehetne kifordítva is varni, de hát én most ezt egy kicsit féltem, hogy akkor nem lenne elég, úgyhogy most simán csak így fogom varni. De hogyha valakinek lett volna esze, hogy inkább nagyobb tojást csináljon, hát de nekem most nem volt. Már most tökre megfelelkeztem, viszont mini tojást nem akarok adni, ezért egyből úgy csinálom, ahogy ez kinézni fog. Szerintem én most ezt így fogom valni, ez mindegy kiderül, hogy jól nézze ez ennél ki. Nem rossz. Úgyhogy így fogom csinálni. Igazából még nem tudom a varázsok nevét, úgyhogy ebben nem tudok segíteni. Majd egyszer talán ezt is megtanulom. A lényeg az, hogy alulra beszúrom a tűt, alulról felülre, és varrok. És ez így megy végig. Technikában tanultunk, és hát még alsóban technika órán tanultunk több fajtát, és most összekeveredtem, és most nem tudom, hogy melyik varrási fajta. Úgyhogy nem is akarok hülyeséget mondani.
egyébként szerintem a húsvét az egy jó ünnep, hiszen hát igazából minden ünnep egy jó alkalom arra, hogy összeüljön a család. Tehát persze arról sem kell megfelelkezni, hogy mi igazából a húsvét, az igazi mondani valójáról. Ugye ma nagypéntek van, ilyenkor húst nem szabad enni, legalábbis mi nem eszünk. És hát ilyenkor az egyik legjellegzetesebb étel a halászlé, vagy rántott hal, tehát a hallal kapcsolatos cuccok. És én ezt sose értettem, hogy a hal az miért nem hús. Ez engem így kiakaszt. A hal az miért nem hús, most komolyan. Az is ugyanúgy állat szerintem. És ez olyan, De jól van, ők tudják. Mondjuk én nem nagyon szeretem a halat, csak halfilét szoktam enni néha. Úgyhogy meg mondjuk vegetáriánus nem vagyok, de hát nem sokszor eszem ilyeneket, ilyen húsféléket, max. Hát ilyen rántott húst, ezt nagyon szeretem. Az ilyen sült cuccokat. Úgyhogy megleszek nélküle. Meg a pörkölt is nagyon finom igazából. Most se felejtsük ki. Na már alakul, kb. Így a negyede már kész van. Nem tudom, hogy így mennyire látszik. Itt van. Nem tudom, hogy bejön ez most valakinek. Ez saját ötlet, az biztos. Bár nekem az ilyen süthető gyurmás cuccok is bejönnek, csak hát igazából, hogy elmondjam, ehhez sincs kézügyességem, úgyhogy az enyém az nagyon béna lesz. Csak gondoltam, hogy előállok ilyen valamilyen ötlettel, és alkotok. Mondjuk el tudom képzelni, hogy most milyen égő hangom lehet a videóban is, úgyhogy nem tudom, mit mondani. Azt kívánom, hogy mindenkinek szebben sikerüljön ez, mint nekem. Tehát szerintem ettől csak szebb lehet. Mert nekem kézügyességem az valahogy nincs. De nem baj, nem lehet mindenki mindenben jó. Van olyan dolog, amiben én vagyok jó, úgyhogy mondjuk, nem tudom. Tehát, hogy ez is kétfajta dolog, hogy ehhez nincs kézügyességem, de mondjuk az ilyen sportokhoz, ahhoz nem mondom azt, hogy én sportoló leszek, de az ilyen labdajátékokat szeretem is, és nem vagyok rossz benne szerintem. Hát már több mint 4 éve röplabdázom, meg hát desiből 5-ös voltam első fél évben, most még nem tudom, hogy milyen leszek. És akkor is kosárlabdáztunk, pedig kosarazni ezt nem nagyon szoktam, csak ilyenkor. Most pedig röpizünk, az jó. De van egy osztálytársam, aki szerintem tök tehetséges, egy csomó mindenben. Most belerakom ezt. Beletömködöm. És
ő csak ő ilyen sportokban, de ő ezt tudja magáról, ő nem ilyen tehetséges, de amúgy meg tök ilyen, szeret ilyen művészeteket, meg minden, és rajzolni is tud tök jól, meg ha fest is, azt is, és nem értem, hogy akkor abban miért nem jó. Zongorázik is, meg minden. Nem tudom, de nekem a zenéhez, meg rajzoláshoz, meg ilyenekhez nincs tehetségem. Bár mondjuk ő neki személy szerint így a tekérdé, ez nem annyira jó. Az ilyen fizika. De én a fizikát azt szerettem, az 5-össel mentem általános suliból, gimibe, fizikából. Mondjuk az részletkérdése, hogy most nem annyi vagyok, de hát igazából lehet, hogy abból fogok érettségizni, úgyhogy fel kell hoznom magam. Nem tudom. Közben haladok ám. De most komolyan. Csak hogy elmondjam, színésznő is akartam már lenni. Nem tudom miért, de a szüleimnek nem tetszett az ötlet. És apukám az nem ellenezte úgy, tehát anyu ő se ellenezte. Nem mondhatom azt, hogy ellenezte, csak hát így nézett, hogy én, persze, színésznőnek. De nem tudom, mi volt belőle. És már lennék az. Hát, hogy tehetségem van-e hozzá, azt nem tudom. De szívesen játszanék ilyen darabokban. Az úgy tetszik. Persze nem főszerepre gondoltam. Igen, lehet, hogy egy kicsit sokat kell a színészeknek tanulni, mert több színházi szerep, stb. Tehát nem tudom. Ez van egy olyan érzésem, hogy nem leszek az, pedig szívesen lettem volna, ezt így kihangsúlyozom. De hát ki tudja. Most kérlek szépen titeket, én most várok, látjátok, művészlélek nem vagyok, az biztos, és tudjátok mi leszek? És most mi van tervben jelenleg? Informatikus. Úgyhogy nem tudom. Egyébként érettségire kell egy természettudományos tantárgyat választani, és az informatikát kérlek szépen kivették onnan. Persze, amikor én érettségizek, akkor már az nem az. Úgyhogy kell valami más is. A földrajz igazából az engem nem nagyon érdekel. Ez a baj, nem bír lekötni. Úgyhogy ezzel a baj lesz. Arra gondoltam most, hogy biológia. Az osztályfőnök azt mondta, hogy ez nem olyan könnyű, de hozzám ez valahogy közelben, de nem tudom. Az még nincs nekünk, de majd nem tudom. De mondjuk először most nyelvvizsgát is le kéne tenni nem sokára. Mert én kicsit félek tőle. Nem tudom, hogy fog sikerülni. Hát remélem, hogy menni fog. Nem tudom, hát igazából nyelvére járok a gimnáziumban. De nem tudom. A némettől nagyon féltem. Ahhoz képest nem olyan nehéz. Úgyhogy ennek örülök. 5-ös voltam fél évkor belőle.
mondjuk szerintem én ezt a szüleimnek, hát mondjuk apa az most jobban ráér, azt szívesen megtanítanám nekik. Mert az olyan könnyű. Mert azt azért többször van olyan benne, nem úgy, mint az angolban, hogy ott minden A meg, hát hogy mondjam. De a németet, mármint kiejtésben az ilyen, az attól jobb, hogy magyarosabb, hogy most így mondjam. És sok minden szót, azt ilyen A-val mondanám meg, stb. De nem tudom. De tehát nem tudom, hát nem a legszebb, de ma már ezt tisztáztam, hogy nem olyan jó a kézügyességem, de itt van a tojáska. Itt a piros tojás. Mondtam, ide, hogyha szeretnétek ide egy nevet varni, én ezt most nem csináltam, de akkor ezután készítsétek ide, szépen lehet csinálni. Hát igen, ezt a videót kicsit elhúztam, sajnálom, de azért remélem, hogy van, aki megnézte. Mondjuk elhiszem, hogy volt, aki beletekert, megértem, sokáig tart a varrás, meg nagyon hülyeségeket beszéltem. Na, sziasztok!